Sziasztok! Én Pemzli vagyok. Én pedig Karamell. És mi legjobb barátok vagyunk. Bocsi, Pemzli, de nekem már haza kell mennem a Cica utca 3-ba. Várj, Karamell, én is jövök veled. Hát én a Cica utca 4-ben lakok. És ment hazáig a két barát. Végre hazaértem. Lefeküdtetek egy kicsit aludni. És Pemzli aludt is már, mint a bunda. És Karamell is hazaért. Siet ugyan, de már ő is el tudott aludni. Mondta anyukájának, hogy jó ét. Jobbá van, de már nagyjából aludt is. Reggel, mikor felkelt Pemzli, azonnal kiszaladt az ajtón. Azért, mert anyukája mondta, hogy ma foglak ültetni, ezért nagyon izgatott volt, és gyorsan kiszaladt a kertbe. Anyukája már várta őt a kertbe. Ó, Pemzikém, jaj, de örülök, hogy itt vagy. Most megtanítalak téged ültetni. Mondta az anyukája. De jó, anya, olyan izgatott vagyok. Ezt nézd, már így növekedik a te paradicsom fel. De most ültethetnénk egy újat. Ó, anya, jaj, de örülök. Hát akkor kezdjük is. Jaj, anya, olyan izgatott vagyok. Menni fog nekem, nem fogom elrontani. Hát persze, hogy menni fog. Közben a szomszédok is tevelgették a virágjaikat. Piher, a kislány, Bob, a nagy erős apuk, és Szellő, az anyukája, pihének.